Sziasztok! Folytatjuk a Mozaik OS operációs rendszer bemutatását. Az első lépések, első beállítások már megtörténtek az előző videókban. Megmutattuk, hogyan tudtok felhasználói fiókokat létrehozni, és mi az előnye annak, ha több fiókot használtok, valamint segítettünk az alkalmazások letöltésében, használatában is. A hangsúly továbbra is a biztonságon, az adataink védelmén van. Ez szolgálja a Pixel telefonokban lévő Titan M2 chip is, amely hardveres biztonságot ad, nehezíti a szoftveres, jogosulatlan manipulációt és a fizikai támadásokat is. Néhány beállítással azonban tovább fokozhatjuk a biztonságot. Alapvetően mindenkinél máshol van az a határ, ahol a kényelmet választja a biztonság rovására, vagy adott esetben fordítva, a biztonságot választja a kényelem rovására. Ezek a beállítási lehetőségek nem azt jelentik, hogy ha akár egyet is kihagyunk, és nem úgy használjuk, ahogy a nagykönyvben meg van írva, akkor már nem is biztonságos a telefon. De a Mozaik OS már az alapbeállításokkal is sokkal nagyobb biztonságot nyújt, mint a mai legnépszerűbb operációs rendszerek. Ezekkel a plusz beállításokkal csak tovább fokozhatjuk az adataink védelmét. Mindenki eldöntheti, hogy melyik opció az, aminek használata még kényelmes. Ezeket mutatjuk tehát most be. A nyílt hálózatokat lehetőleg kerüljük. Automatikusan ne engedjük a telefonunknak, hogy nyílt hálózathoz csatlakozzon. Először menj a beállítások, hálózat és internet menübe. Görgesd le a hálózati beállítások részhez. Győződj meg róla, hogy a Wi-Fi automatikus bekapcsolása ki van kapcsolva. Soha nem akarod, hogy a Wi-Fi magától bekapcsoljon és jeleket küldjön, bárhol, bármikor. Az értesítés a nyilvános hálózatokról legyen kikapcsolva. A webhálózatok engedélyezését sem javasoljuk használni, csak és kizárólag akkor használj webes hálózatot, ha csak így tudsz internethez jutni. Minden más esetben kerülni kell, mert egy ilyen hálózat sebezhető, a megfelelő eszközökkel pár perc vagy óra alatt feltörhető a jelszó. A beállítások, biztonság és adatvédelem, kihasználás elleni védelem, Wi-Fi automatikus kikapcsolása legyen időzítőre állítva. Én 1 percet választok. Ez azt jelenti, hogy ha elmegyek otthonról és 1 percig nincs Wi-Fi kapcsolat, a telefon automatikusan kikapcsolja a Wi-Fi-t. Minél rövidebb időt választasz, annál jobb. Ha így használod a telefont, teljes mértékben neked manuálisan kell beállítani, hogy épp Wi-Fi-t vagy mobil internetet szeretnél használni. Most menj a beállítások, hálózat és internet, hotspot és internet megosztás, Wi-Fi hotspot lehetőségre. Amilyen gyakran csak lehet, tartsd a Wi-Fi hotspot használata opciót kikapcsolva. Ha mégis használnod kell, a hotspot neve ne olyan legyen, amiről beazonosítható a személyed vagy a telefonod, hiszen ez is nyilvános. A biztonság opciónál mindig az eszközöd által támogatott legmagasabb titkosítást válaszd, soha ne a nincs lehetőséget. A WPA2 és WPA3 protokoll a jelszó titkosításáért felel. A WPA2 alatti protokollok már nagyon sebezhetőek, ezek már meg sem jelennek itt, a WPA3-at viszont még nem mindegyik eszköz támogatja. Így a legjobb a WPA2 per WPA3 personal lehetőséget választani, mert így azok az eszközök, amelyek támogatják a WPA3-at, ezzel fognak csatlakozni, amelyek nem, azok WPA2-vel. Állíts be erős hotspot jelszót. A Wi-Fi hotspot automatikus kikapcsolása legyen kipipálva, így ha nincs csatlakoztatott eszköz, magától leáll a hotspot. Ha az adatforgalom csökkentő be van kapcsolva, nem lehet használni a hotspotot. Most menj a beállítások, hálózat és internet, privát DNS lehetőségre. Állítsd automatikusra. Amikor felkeresel egy weboldalt, átfut a kérésed egy DNS szerveren. Ha privát DNS-t használsz, nem például a Google-ét, akkor nem a Google szerverén megy keresztül a kérés, így nem látja majd ezt a tevékenységet a Google. Lehet különböző privát DNS szolgáltatókat is használni, ha valaki még nagyobb biztonságot szeretne elérni, de egy átlag felhasználónak teljesen jó az automatikus opció. A privát DNS szolgáltató gazdagép neve opciót akkor válaszd, ha privát DNS szolgáltatót szeretnél használni. Az egyik legnépszerűbb ezek közül a NextDNS. Saját weboldalán keresztül a NextDNS feltünteti a használati utasításokat. Ezt a folyamatot végigpörgetve kapsz egy címet, amit a privát DNS szolgáltató gazdagép nevéhez lehet beírni. Ez annyiban fokozza a biztonságot, hogy tiltja a reklámos és a rosszindulatú felületeket is. Beállítások,
hálózat és internet, VPN. Ezzel biztonságosabbá tehetők az online tevékenységek. Egy titkosított alagutat hoz létre az internet kapcsolatod és a VPN szolgáltató szervere között. Egy átlag felhasználónak nincs szüksége ilyenre. Beállítások, hálózat és internet kapcsolat ellenőrzése. Alapértelmezetten Graphene OS szerver. Ezt hagyhatod vagy kikapcsolhatod. Ennek annyi a lényege, hogy van-e az adott hálózatnak internet kapcsolata, és min keresztül történik az ellenőrzés. A lényeg, hogy ne a standard Google szerver legyen használva. Beállítások, csatlakoztatott eszközök, az összes megtekintése. Itt láthatod az összes mentett eszközt, mellettük a fogaskerékre koppintva kapcsolt ki a felesleges engedélyeket. Beállítások, csatlakoztatott eszközök, kapcsolati beállítások, Bluetooth. Az eszköz neve ne utaljon rád vagy a telefonodra, soha ne a saját nevedet add meg, hiszen ez is nyilvános információ. Beállítások, csatlakoztatott eszközök, kapcsolati beállítások, NFC. Ideiglenesen most kapcsolt be a használatát, hogy hozzáférj a következő lehetőséghez. Az NFC használatához fel kell oldani az eszköz zárulását. Ezt pipált ki. Utána kapcsolt ki az NFC használatát. Ezt most azért csináltuk, mert általában az emberek bekapcsolva tartják az NFC-t, tehát zárolt kijelzőnél is működik az NFC kommunikáció. Ez azért kényelmes, mert ha telefonnal fizetünk a boltban, csak oda tartjuk a telefont a terminálhoz, és kész is a fizetés. De ha valakinél van egy zsebterminál, vagy egyéb eszköz, ami ugyanezt az NFC kommunikációt tudja végrehajtani, akkor bárhol, bármikor a lezárt telefonot közelébe tartva az eszközt, már le is tudta emelni róla a pénzt. Mosaic OS-en Google Pay-jel nem lehet fizetni, de vannak olyan szolgáltatások, amelyek így is tudnak működni. Beállítások, csatlakoztatott eszközök, kapcsolati beállítások, nyomtatás. Az alapértelmezett nyomtatási szolgáltatás mindig legyen kikapcsolva. Menj vissza a fő beállítások oldalra, majd alkalmazások, összes alkalmazás megtekintése, és minden alkalmazásnál nézd át a beállításokat, tagadj meg minél több engedélyt. Ez időigényesebb beállítás, hiszen minden alkalmazásnál egyenként le lehet tiltani azokat a hozzáféréseket, amelyekre egyáltalán nincs is szüksége a működéshez. Beállítások, alkalmazások, különleges alkalmazás hozzáférés. Minden pontját nézd át egyenként, és korlátozd az alkalmazások hozzáférését. Például a hozzáférés minden fájlhoz ne engedd az alkalmazásoknak. Ismeretlen alkalmazások telepítése, ezt se engedd, így ha bármit le akarsz tölteni, külön rákérdez majd még egyszer a telefon. Wi-Fi vezérlés, ha bekapcsolva van, akkor az adott alkalmazás ki be tudja kapcsolni a Wi-Fi-t. Jobb fent a 3 pöttyre koppintva rendszer megjelenítése, így a rendszeralkalmazások is megjelennek, ezeknél is be lehet állítani a korlátozásokat. Beállítások, értesítések, bővített értesítések is kikapcsolva. Ezzel a cél az, hogy ne érkezzenek javaslatok különböző műveletekre, válaszokra. A bővített értesítések ugyanis, ahogy azt a felugró figyelmeztetés is írja, hozzáférhet személyes adatokhoz, névjegyekhez, üzenetekhez is. Tartsuk tehát kikapcsolva. Beállítások, megjelenítés, lezárási képernyő. Alapvetően az a cél, hogy a lezárt képernyőn minél kevesebb információ jelenjen meg. Értesítések a lezárási képernyőn, kompakt nézet. Az a legjobb, ha mindhárom lehetőség kikapcsolva, esetleg a megtekintett értesítési ikonok megjelenítése lehet bekapcsolva. Ez azt jelenti, hogy az értesítést küldő alkalmazás ikonja lesz látható a lezárt képernyőn, de az értesítés tartalma nem. Ha átváltunk teljes listára, itt van lehetőség a megtekintett értesítések megjelenítésére. Ha ezt kipipálva hagyod, a zárolt képernyőn az értesítések tartalma is megjelenik majd. Ha például üzeneted érkezik, nem csak annyit fogsz látni, hogy üzeneted jött, hanem annak teljes tartalmát is, ami biztonsági szempontból nem egy jó opció. Egyet visszalépünk, szöveg a lezárási képernyőn nincs. Eszközvezérlők használata kikapcsolva, ez is egy támadási felület lehet. Ha olyan külső eszközt csatlakoztatsz a telefonhoz, amelynek gyakorlatilag admin joga van, akkor képes lesz a telefon vezérlésére. Ha ezt a lehetőséget kikapcsolod, akkor lezárt telefonnál ez a lehetőség nem működik. Koppintás a telefon megtekintéséhez kikapcsolva. Ellenőrzés felemeléssel
kikapcsolva. Képernyő ébresztése értesítéskor kikapcsolva, így a lezárt képernyő nem jelez semmilyen értesítéskor, csak a feloldás után láthatod az értesítést. Visszalépünk egyet, képernyő időkorlátja, minél rövidebb, annál jobb. 1-2 perc az ideális, ezután magától lezár a telefon. Ezekkel a beállításokkal egy-egy lépést teszel afelé, hogy a telefonodon lévő adatok, információk minél nagyobb biztonságban legyenek. Ez nem jelenti azt, hogy ha akár egyet is nem fogadsz meg, akkor felesleges a Mosaic OS használata. Ezt az operációs rendszert úgy fejlesztettük, hogy az alapbeállításokkal használva is sokkal biztonságosabb körülményeket teremt a rólad szóló információknak, mint a ma használt legelterjedtebb operációs rendszerek. Jövünk további lehetőségekkel a következő videókban.